Sziasztok! Ez az Eurosport és az Atlétika TV közös podcastje. Ajkler Zita vagyok, és találhattok a YouTube csatornánkon, az Atlétika TV YouTube csatornáján már hasonló interjúkat, ahol megpróbálunk hazai legjobbakat, illetve már olyan versenyzőket megszólaltatni, akik esetlegesen a korábbi esztendőkben voltak meghatározói az atlétikának, és most is egy olyan úriembert sikerült vendégül látnom, aki azt gondolom, hogy nem csak az eredményei alapján, hanem tulajdonképpen az egész eddigi életútja alapján nagyon sokaknak példakép lehet. Ő nem más, mint a 10 próbázó Zsibocki Pandel Attila, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, Attila. Én köszönöm a meghívást, és üdvözlök mindenkit. És hát meg is ragadnám a lehetőséget, mert lehet, hogy sokan nem tudják, hogy nem csak Zsibocki Attilaként vagy anyakönyvezve, hanem Zsibocki Pandel a teljes neved, és hogy ezt hogyan is lehet helyre tenni, tehát hogy honnan ered ez a harmadik név. Ha valakit érdekel a pontos történet, akkor Kő Andrásnak van a Kalapácsvető aratás, ahol édesapám életútját kíséri végig, abban pontosan le van írva, hogy honnan ered ez a név, de azt kell tudni, hogy a családban mindenkinek ez a családneve Zsibocki _ Pandel. Ez nagypapám nevelőanyja volt, Pandel Julianna, és akkor volt egy ilyen szokásjog a Magyarországon, hogy a nevelőszülőnek a nevét hozzávették kötőjellel a családnévhez, és azóta mindenki a családban Zsibocki _ Pandel. Csak amikor apukámat ugye megismerte a világ, akkor még nem voltak számítógépek, nem voltak ilyen rendszerek, és akkor őt, mint Zsibocki, TZKY-n ismerték meg, de hát a személyigazolványában neki is CZKY _ Pandel Gyula volt, és hát innen ered az a betűeltérés, és innen ered az, hogy a Pandel lemaradt végül is. És hát ha már szóba került ugye a családi örökség, azért nagyon kevesen büszkélkedhetnek ilyen felmenőkkel, ilyen szülőkkel, hiszen neked mind a két szülőd atléta volt, hiszen édesanyád is egy kiváló magasugró volt. Ugye egy picit csalok, mert megnézem, hogy ő negyedik volt vedett EB-n, meg hetedik annó, illetve kétszer volt olimpián is a édesapáddal együtt magasugróként, ami azért magában is egy óriási teljesítmény, de hát ott volt apukád, akit azért az évszázad atlétájának választották, illetve világcsúcsok fémjelzik a nevét, olimpiát nyert, elég komoly megpróbáltatások után, amit említettél, azt itt akartam behozni, hogy az a bizonyos könyv az egy érdekes olvasmány lehet, hiszen nagyon nagy inspirációt jelenthet sokaknak. Szerintem nem is biztos, hogy tudják most tehát manapság az ő életútját, hogy azért mennyire nem volt szépen ez kikövezve, de hogy egy ilyen örökséggel neked a sport, azt gondolom azért alap volt családilag meghatározottan, de azt olvastam, hogy úszással kezdtél, és hogyan történt a váltás, hogy rögtön az atlétika volt, vagy volt nyilván lehetőséget talán kipróbálni több sportágat is, és te választottad az atlétikát, vagy ez volt egy picit terelgetés esetleg háttérből? Abszolút nem. Tehát fiatal koromban volt Balatonon egy nyaralónk, és nagyon egyszerűen a szüleim féltek elengedni, mert belefulladok a vízbe, tehát meg kellett tanulnom úszni. És itt a 3. kerületben laktunk, és a Komjádi úszodába vittek le, hogy tanuljak meg úszni, ott szépen megtanultam úszni, és már pont mellúszásban mutattam tehetséget, és akarták, hogy többet járjak edzésre, akkor apukám döntött úgy, hogy nem igazán lenne jó nekem, ha abba az életbe belevágnék, mert tehát ezek a reggeli, délutáni edzések nagyon kemény életet jelentettek volna, úgyhogy megtanultam úszni, és utána abba hagytam az úszást, de szerintem nagyon sok mindent profitáltok abból a későbbiekben. Azután meg nem csináltam semmit. Nagyon sokat játszottam az utcán, eleven gyerek voltam, nem lehetett bírni velem, tehát akkor kitalálták, hogy csináljak valami sportot. Az általános iskolában kosaraztam, de hát ez nem jelentett olyan elfoglaltságot, ami hosszú lett volna, és kérdezték, hogy mit szeretek csinálni, és nekem akkor igazából a szüleim akkor nem voltak atléták, nem az volt a fejemben, hogy édesapám olimpiai bajnok volt, vagy anyukám magasugró volt. Nekem a szüleim voltak mindig, tehát egy kisgyereknek nem a könyvekből tanulja meg a szüleit.
hanem a mindennapi életből, és ők már akkor rég nem foglalkoztak atlétikával, de aztán jött egy ilyen gyerekes ötletem, hogy próbáljam ki azt, amit ők csináltak, miért ne próbáljam azt ki, és nagyon szerencsém volt, mert a harmadik kerületi tévében épp apukám egyik volt kalapácsvető társa, Varga Sándor volt az edző, és oda levittek atlétizálni 9 éves koromban, ami nagyon megtetszett. Azt gondolom, hogy kezdeti kisebb sikerek jó lökést adtak, jó irányba indítottak el, és akkor egyre jobban ment, egyre nagyobb volt a motivációm, egyre szerettem volna jobb eredményeket elérni. Aztán az egész bekebelezett, vagy elragadott magával, és azóta is az atlétikának élek, és az atlétika jelenti egy nagyon fontos részét az életemnek. Érdekes, hogy mondtad, hogy ugye, ami tényleg így is van, de tehát, hogy a kisgyerekként nem realizáltad, hogy egyébként milyen családba is születtél. Ez megvan esetleg, hogy mikor esett le, hogy apukát kicsoda? Igazából, Vagy mikor kezdtél nem másképp volt egy olyan ránézni? pont, amikor igen, olimpiai bajnok az a apukám, hanem tehát ez egy nagyon nehéz kérdés szerintem, és elválaszthatatlan, de ő mindig az apám volt, tehát mindig úgy néztem rá, mint az apámra, nem mint egy nagy olimpiai bajnokra. Természetesen elismertem az eredményét, és nagyon jó volt azt látni, hogy mennyire megbecsülik őt és tisztelik emiatt, de nekem mindig az apám volt, tehát itt nem lehet ilyen összehasonlítást tenni. És említetted, hogy ugye a harmadik kerületi tévében kezdtél el atletizálni, és ha jól tudom, akkor mindent csináltatok. Varga Roli volt az edződ gyermeke, aki azóta diszkoszvető lett, és ha jól tudom, akkor azért neked is igencsak jól mentek a dobások. Mégis a magasugrás volt az, ami egy picit talán családi örökségként is, de valahogy az ütött be ott a pályafutásod elején, és akkor azért, hogy korosztályos csúcsokat is tartottál, ha jól tudom, meg úgy tűnt, hogy az egy ígéretes karrier lehet, és onnan jött a váltás a 10 próba felé. Hát igen, tehát én azt mondom, hogy soha nem voltam magasugró, mindig is több próba rendszerű felkészülésben készültem. Ez nevelőedzemet Varga Sándor dicséri, mert ő volt az, aki úgy gondolta, hogy mindent kell csinálni. Tehát akkor fog kiderülni, hogy mibe tehetséges az ember, hogyha mindent csinál. És mindenben egész jó voltam, mondjuk gátfutásban nem annyira, de ez később azért problémát is jelentett, de egész sok számban jó voltam, viszont magasugrásban kimagasló eredményeket értem el mindig a korosztályomhoz képest, és akkor egy kicsit ilyen magasugrás fókusszal készültünk a több próbába, de akkoriban nagyon jó volt a verseny rendszere szerintem az atlétikának, hogy a fiataloknak volt egy szezonjuk, ami ment nyár közepéig mondjuk, ahol lehetett versenyezni egyéni számokba, és a több próba versenyek azok mindig szeptemberben voltak. Tehát ezt így meg lehetett oldani, hogy egy egyéni számost is tudott több próbára készülni, ha úgy szeretett volna, és fordítva ugye lehetett fókuszálni egy egyéni számra, és a végén szeptemberben megcsinálni a több próbákat. Szerintem ez nagyon jól működött, és így párhuzamosan mind a kettőt csináltam. Aztán jöttek a jó eredmények magasugrásban, ugye EOF-ot nyertem 221-jel 16 éves koromban, ami egy kimagasló eredmény volt, de a többi szám meg szépen fölzárkozott hozzá, és amikor 19 évesen el kellett dönteni azt, hogy az U20-as világbajnokságon milyen számra fókuszálok, mert se az időre nem tette lehetővé, meg akkor már láttuk azt, hogy azért ez a kettő eléggé jelentősen eltér egymástól, hogy itt párhuzamosan lehessen az ember jó mind a kettőben, akkor döntöttük el, hogy igazából a 10 próba áll közelebb hozzám. Ezen sokat gondolkoztam, hogy miért, de azt gondolom, hogy egy jelentős motivációt kaptam az akkori jó magyar 10 próbázóktól. Tehát, ugye én élő adásban néztem, hogy Szabó Dezső 4. lett az olimpián ezzel a fantasztikus legendás 1500 méteres futásával, amikor nem tudom, 150 méterrel vert meg mindenkit, és valószínűleg ez is tolt abba az irányba, hogy 10 próbázó legyek. A másik meg nagyon tetszett nekem az egésznek a rendszere, tehát az, hogy az ember
több mindenben kell jónak lennie, és több mindent kell tökéletesítenie. Úgyhogy tehát a magasugrás is nagyon tetszett, de talán az inkább azért tetszett, mert abban sikeres voltam. A több próba alapvetően azért tetszett, mert tetszett maga a versenyzés. Említetted, hogy nem volt igazán összeegyeztető magas ugrás és 10 próba. Simone Hammer ugye 8 méter felett ugrál. Van olyan szám, ebből kiindulva talán például a távolugrás szerinted, ami összeegyeztethető a 10 próbával, vagy mindenképpen dönteni kell neki is esetleg? Hát a távolugrás talán az, ami a legközelebb áll. A hétpróbázóknál sokkal könnyebb ez a dolog. Tehát a női többpróbában ott nagyon jó magasugrókat, nagyon jó távolugrókat is találunk a világ élmezőnyében. 10 próbában ez nagyon nem jellemző, tehát Ehammer az, aki ugye most ugye VB bronzérmes volt távolugrásban, és úgy az EB-n 10 próbázott, de a szakmai véleményem az, hogyha Ehammer a távolugrás felkészülés helyett egy kicsit többet foglalkozna a diszkoszvetéssel vagy a gerelyhítással, akkor több pontot érne el a végén. Tehát ez világszinten 10 próbázóknál szerintem nem kifizetődő fókuszálni egy számra. Nagyon sok minden van, amit meg kell tanulni, és nagyon időigényes a 10 próba. Pont ez lett volna egyébként a következő kérdésem, hiszen az, hogy hogyan sikerült beosztanod a napjaidat, azért az egy külön misét érdemelne. Ugye több edző volt, aki segítette a felkészülésedet, volt egy amerikai kiruccanásod, az egyetemi éveket az Egyesült Államokban töltötted, de ha jól tudom, akkor ott is a hazai edzőnek a felkészülési terve alapján készültél, ha nem is rögtön az elejétől, de a vége biztosan talán így Igen, volt. igen. Tehát én amikor megnyertem az U20-as világbajnokságot Sydneyben, utána tehát előtte már megkaptam a ösztöndíjamat, a teljes ösztöndíjamat a Kansas-i Állami Egyetemre, és akkor eldőlt, hogy ott folytatom a tanulmányaimat és a sportolásomat. Akkor Fejes Zoltán volt az edzőm, és ő azt mondta, hogy menjek ki, nézzem meg, ha bejön az edzés munka, akkor folytassam, mert hát mindenki azt akarja, tehát én is, a környezetemben lévő emberek, tehát az amerikai edzőm is, ő is azt akarja, hogy minél jobb eredményeket érjek el. És ez körülbelül egy évig ment, amikor is azt kezdtem látni, hogy talán én már előrébb tartok, mint az a munka, amit ott végeznek. Az amerikai egyetemekről azért kell tudni, hogy ott a gimnáziumban vagy a középiskolában nem nagyon van atlétikus képzés. Tehát aki nagyon tehetséges, azt kiszemelik, és amikor egy egyetemre kerül, akkor kerülnek be egy olyan programba, amiből igazán atléták tudnak lenni. Hát én ennél már jóval előrébb tartottam, és a kinti edzőm Cliff Rovelto szerintem egy hihetetlenül nagy emberi mi voltról tett tanúbizonyságot azért, amikor azt mondta, hogy jó, akkor készüljek az otthoni edzésterv alapján, mert neki is ez a legfontosabb, hogy ugye minél jobb eredményeket érjek el, és akkor kezdte el Fejes Zoltán küldeni az edzéstervet Magyarországról, még faxon, ez sajnos ilyen régen volt, és a kinti tehát az itthoni edzésterv alapján kint ezt megcsináltam, és 2,5 évig dolgoztam így kint Amerikában, és akkor nagyon-nagyon szép eredményeket értem el. Amikor hazajöttem nyárra vagy télre, akkor tudtunk egy kicsit többet foglalkozni a technikákkal, de nekem abszolút az volt a fejemben, hogy én minél hamarabb szeretném az egyetemet befejezni, mert a 2000-es olimpiára már itthon akarok felkészülni. És 4 év helyett 3,5 év alatt el is végeztem az egyetemet, és tehát ott ez kint ugye kint meg lehet csinálni, mert ott teljes kreditrendszer van, tehát hogyha az ember akarja, akkor 2 év alatt is elvégzi az egyetemet, csak nagyon sok órát kell felvenni hozzá. És 99. decemberében megkaptam a diplomámat, és 2000-es olimpiára már itthon tudtam készülni. És akkor is itthon történt az a bizonyos készülés, amikor hát úgy össze kellett sakkozni, hogy mi az, ami neked nyilván jobban ment, kevésbé ment, mert azért az egy edzésterv összerakása egy 10 próbázónál, azt gondolom, meg itt nyilván a 7 próbázónál is, de ott 3-mal kevesebb szám van, és ott azért a technikai számok is, én azt gondolom, talán jobban összeegyeztethetőek, mint a 10 próbában, de hogy azt kisakkozni, az nem kis művészet volt. Hát
még a jelen pillanatig az, tehát hogy ez nagyon nehéz dolog, de hát ez mindig az edző feladata. Tehát megbíztam Fejes Zoltánban, megbíztam Kriflo Váltóban, később akkor, amikor Román Seberlével edzettem, akkor Dalibor Kupka volt, aki ezt összeállította. Tehát ezek olyan dolgok, amik hát ez a nehézség, ez a szépsége a 10 próbának, és hát most én is, mint edző, mint több próbaedző, nap mint nap szembesülök ezzel a dologgal, de hát meg kell oldani. És azért képzi magát az ember, vagy azért gondolkodik rajta, hogy ezeket a problémákat átlássa és megoldja. Melyik volt a kedvenc számod? Meg a legutáltabb számod, ha lehet ilyet mondani, vagy amelyiket legkevésbé szeretted? Hát a magasugrás természetesen mindig a kedvencem volt, mert jól is ment, tehát ott tudtam nagyon behozni azokat a lemaradásokat, amit esetleg a távolugrás elvitt, mert a távolugrásban mindig is nagyon hadilábon álltam, tehát ez nem volt nekem egy erős számom. És a rudugrást nagyon szerettem még. Habár ez nem ment annyira jól, de azt nagyon szerettem. Ahol léc volt, én már ott boldog voltam. És amit nagyon nem szerettem, hát ugye itt minden 10 próbál az egyből az 1500 métert vágja rá, mert ez nagyon nehéz szám, de igazából én azt se utáltam, mert abban egész jó voltam, és mindig tudtam följönni a verseny végére, és ez egy embernek az egy erőt ad, amikor azt látja, hogy én nem tudom, ha valaki 50-60-70 ponttal van előtt az utolsó szám előtt, akkor még van esélye legyőzni. És hát ugye ezért nem utáltam az 1500-at sem. Azért a rajta előtti pillanatok soha nem kellemesek, de Hát ott mindig futni kell, ezt teljesen mindig felettette az, amikor beért az ember, és egy jó 10 próbát végig tudott csinálni. És hát ha már kedvencekről, melyik a legemlékezetesebb vagy legkedvesebb versenyed, amire legszívesebben gondolsz vissza, hiszen azért volt 2 olimpia, ahol voltál csalok egy picit 6., ugye 2004-ben és előtte 8. Már Sydneyben, nem Rióban, Igen. de hát világbajnoki érmed van, Európa-bajnoki érmed van, ahogy említetted, még EOF-ról is van érmed, nem is akármilyen, tehát hogy azért van repertoárban elég komoly lehetőség válogatni, hogy ki tudsz egyet választani esetleg? Persze, de hát mindegyik 10 próbám valamiért másért kedves, tehát de azt gondolom, hogy a 2005-ös világbajnoki bronzérem megszerzése az áll a legközelebb a szívemhez. Azt tartom a legnagyobb sportsikeremnek, ahogy én látom kívülről, belülről ezt a dolgot, és az egy nagyon küzdős, nagyon kemény, több próba volt, ami elég kevés hibát vétettem, ami azért nagyban hozzásegített, hogy sikerült a bronzérmet megszerezni, és egy olyan mostoha időjárási körülmények között tettem ezt, ami tehát minden 10 próbázott kemény kihívások elé állít. Szakadt az eső. Igen, nagyon rossz idő volt. És hát ezt szerintem én voltam a legkeményebb, és sok ember szerette volna ezt a bronzérmet megszerezni, de én akartam a leginkább. Úgyhogy azért is sikerült. Ez a legkedvesebb talán. És hát azért, ha már versenyek, akkor én mindig el szoktam mondani, hogy az első 9000 pont feletti világcsúcsban is oroszlán részed volt, hiszen az Götzisben született még Román Seberle által, és akkoriban ti együtt edzettetek erről. Nem. Akkor még nem utána? Nem. 2005-ben kezdtünk el együtt edzeni, hát 2005 felett pályánál. de hogy abban az 1500-ban, ami segítette neki azt a bizonyos államhatárt átlépni, mert ő nem volt egy olyan kimondottan jó futó, ha jól emlékszem, hogy nem volt rossz sem, de hogy ott egy olyat kellett futnia, amihez a te segítséged bizony kellett. Különben ahhoz, hogy el tudjak vele kezdeni 2005-ben együtt edzeni, az szerintem nagyban hozzásegített, hogy én segítettem neki 2001-ben. Amit mindig mondtak, például a verseny szervezői utána külön megköszönték nekem, hogy segítettem neki 1500-on, és soha nem értettem, mert a 10 próbázók egy olyan közösség, amikor ez természetes. Tehát ha abban nekem én tudok valamiben segíteni, hogy először 9000 pontot érjen el valaki, akkor ez teljesen természetes volt részemről.
Természetesen, ha mondjuk én is versenybe lettem volna, akkor már egy kiki meccs, az teljesen más kérdés. Viszont így, hogy tényleg nekem nem múlt rajta semmi, nagyon szívesen segítettem Románnak abban, hogy meg tudja futni azt az időt, aztán ő ezt jócskán túl is teljesítette. Azért annyira nem volt rossz futó, tehát neki 4.28 volt, és onnan javított 4.21-re, ami azért nagy előrelépés, de hát a motiváció is nagy volt akkor, és megkértek, oda jöttek hozzám, akkor én egészen jó 1500-as állapotban voltam, hogy vezessek 3 kört, 3 darab 71-es kört, ezt tökéletesen meg is csináltam, és hát Román volt olyan jó állapotban, hogy tudott velem jönni, és ezért sikerült neki a 9000 pont. De azt gondolom, hogy ezt nem gondolom úgy, hogy ez egy különleges dolog lett volna, mert ez nekem mindig teljesen természetes volt. Hát igen, talán ezért is van az, amit mondtam a bevezetőben, hogy nagyon sokaknak azért talán nem vagy annyira képben, bár szerintem hogy azért tehát példakép vagy. Hiszen ugyanígy nem is olyan régen, amikor már abszolút abba hagytad az aktív sportolást, akkor is képes voltál beállni a csapat miatt váltóban, talán nem vagyok ebben biztos. Tehát amikor úgy meg kell mozdulni, akkor neked az egyértelmű, de azért ez nagyon sokaknak nem az. Hát gondolom, itt most a csapatbajnoki szereplésekre gondolsz, ami egy ilyen... igazából ezt én is nagyon élvezem. Tehát ez nem csak azért van, mert én föláldozom magam a csapat érdekében, ez abszolút nem így van. Én nagyon szívesen versenyeztem abban az időben. Ha tudtam segíteni a csapatnak ezzel pluszba, akkor miért ne? És edzésben voltál? Mert az egy dolog, hogy nem feláldozásként éli meg az ember, mert nyilván aki ennyi időt az atlétikában tölt, az életének az egyik igen fontos alappillére és része, de hogy odaállni azért a semmire, gondolom akkor valami edzés azért csak volt. Nem. Természetesen azért mindig, ha volt valamilyen kihívás, arra fölkészültem, nem szerettem úgy odaállni, hogy az ember tényleg a semmiből, mert akkor nem olyan eredményt ér el, amit vár. De ilyen már nem lesz. Ebbe biztos vagy? 1000%. Tehát én a tavalyi évben, azt hiszem a csapatbajnokság döntőjébe futottam 4x400-at, és akkor nagyon, nagyon élveztem, nagyon jó volt a akkori saját tanítványaimmal egy váltóban futni, de akkor elég is volt. Hát sosem mondtad soha, nem lehet tudni, de reméljük, hogy azért majd meglátjuk, hogy mit hoz az élet. És ha már erről van szó, akkor mikor abba hagytad, az egy tudatos döntés volt, hogy itt most te pontot raksz a végére, vagy ez egy hosszabb folyamat? Én hivatalosan még nem hagytam nem az abba. atletikát. Tehát hivatalosan nem nincs bejelentve, csak... nem jelentettem be. Én tudom már magamban, hogy nem fogok indulni versenyen. Hivatalosan még nem jelentettem be. Van, aki húz egy éles vonalat, nekem ez sokkal nehezebb volt szerintem azt mondani, hogy jó, én már nem versenyzek tovább, és így szépen egyre kisebb versenyeken indulva húztam el végül is a karrieremet, de nagyon sok jó pillanat volt még a végén is, amit nem bánok. És hát átmehetnénk egy picit a kvázi másik oldalra, hiszen átálltál a másik oldalra, említetted edző vagy, emellett pedig, ha jól tudom, akkor a testnevelési egyetemen is találkozhatunk veled, nem hallgatóként. Igen, hallgatóként is. Mert akkor ez egy info. Most ebben az évben kezdtem el a doktori képzést a testnevelési egyetemen, ott még tanítok is az atlétika tanszéken, akkor és a Budapesti Honvéd Sportegyesületben vagyok az atlétika szakosztály szakmai vezetője, plusz ott edzősködök is. Tehát sok minden van, de ugye minden összefonódik az atlétikával. Közül, igen, vagy körül forog. Az jutott eszembe egyébként, hogy ugye nagyon sok időt töltesz az atlétikával, illetve van egy párod, aki szintén az atlétikából származik, hiszen Farkas Györgyi kiváló hétpróbázunk, akit ugyanúgy az atlétika adott kvázi neked, és együtt dolgoztok most is. Nagyon sokáig voltál, hogy jól tudom, az edzője, hogy ez sokan mondják, hogy nem jó hazavinni a munkát. Tehát nálatok ez nem nagyon volt lehetséges, mert ugye az egész életeteket tulajdonképpen együtt szerveztétek, illetve
történtek az edzések, és akkor ugyanez tulajdonképpen gondolom ugyanúgy jól működött, mert átment utána a civil életbe is, hiszen őt segíted, ő a szakosztályvezetője a Honvédnak. Igen, megfordult egy kicsit a dolog, ugye most én Ő lett voltam a a főnök. főnöke, ugye, most meg ő az enyém, de azt gondolom, hogy sokszor fölteszik ezt a kérdést, föltették ezt a kérdést, hogy tudjuk ezt összeegyeztetni, és nagyon egyszerű a válasz a megfelelő kommunikáció. Tehát ha meg lehet beszélni a dolgokat, meg tudjuk beszélni, közös nevezőre tudunk jutni, akkor mindig működik. Amikor ez nem sikerül, akkor kezdődhetnek a problémák. De úgy gondolom, hogy egy olyan jó páros vagyunk, amikor ez a kommunikáció már annyira jó, és annyira kifinomult, hát volt időnk ugye ezt kicsiszolni. Most már a nagyobb problémákat is gyorsan le tudjuk küzdeni. És mivel edző vagy, azért megkérdezem, hogy a mostani 10 próba mezőnyből, vagy mezőnyben ki az, akire szerinted figyelni kell majd itt a világbajnokságon? Úgyhogy egy picit át is vezetném a kérdést erre az augusztusi csodára, amire nagyon-nagyon készülünk, illetve magyar vonatkozásban is kíváncsi lennék, hogy egyrészt akár a világbajnokságon van-e olyan, aki szerinted meglepetést okozhat, hiszen a nagy nevek azok nyilván ismertek, de olyanra lennék kíváncsi, aki neked egy kicsit ilyen titkos, hát nem favoritod, de hogy akár igen, van-e ilyen? Már 10 próbán belül? Nem, a nemzetközi mezőny az igen, és a másik kérdés a magyar, az meg úgy unblock. Ez nagyon nehéz kérdés. Végre egy nehéz kérdés. Igen, Sikerült felraknom, nem a standardet. Hát a mostani 10 próba mezőny az nagyon kiegyensúlyozott. Tehát van egy nagy sztár, vagy kettő, ugye, az olimpiai bajnok kanadai Warner, és a világcsúcstartó Kevin Mayer. Ők kettőjük az, akik szerintem bejöhetnek az aranyéremre, de természetesen egy 10 próbában nagyon sok esélyes a dolog. Ehammer, ha megtanul dobni, akkor ő is nagyon jó eséllyel pályázik egy éremre, de olyan fiatal amerikaiakat látunk évről évre 500 pontokat fejlődni, ami megdöbbentő. Tehát hát Amerikában vannak ilyen csoda eredmények, aztán... Igen, és szerintem ez annak betudható különben, hogy ugye ott nagyon amit a mondtál, képzés igen. nagyon későn kezdődik el, és az ember, ha viszont valakinek jók a fizikai adottságai, és megtanulja a technikát, akkor nagyon nagyot tud előrelépni. És Amerikában ez nagyon sokszor előtérbe is kerül. Nagyon nehéz megmondani itt. A 10 próbálmezőny nagyon, nagyon kiegyenlítődött, de szerintem nagyon szuper versenyt látunk. A másik meg, ugye Kevin Mayer lett a világbajnok, ő most megint készül, de szerintem egy kicsit okos, akkor inkább a hazai olimpiára fókuszál, mert neki ugye az a cím hiányzik még az életében. Mondjuk Európa bajnok se volt, de szerintem inkább becserélni az olimpiai bajnoki címre. Úgyhogy inkább arra kellene fókuszálnia. Úgyhogy itt a világbajnokságon nem tudom, mi fog történni. Egy nagyon jó versenyt várok. Remélem, hogy nagy csatákkal és nagyon jó versennyel. Ezért rendezik meg a világbajnokságot, hogy majd meglátjuk, hogy ott mi fog történni. Lehet mindig latolgatni az esélyeket, de most megmondom őszintén, hogy 10 próbára nem mernék fogadni. És van, amire mernél? Hát a férfi rudúrás. Rögtön ez jutott eszembe nekem is. Hogy A férfi rudúrás végén, vagy a női lehet. 400 gátra, ott az ember könnyebben fogadna, de az atlétikának megvan az a fantasztikus, csodálatos része, hogy ott mindig lehetnek meglepetések. Épp most ezen a hétvégén volt egy eredmény, ami ugye Szilágyi Rékáról tudjuk, hogy milyen fantasztikus sikert élt el a tavalyi évben, ugye 4. lett az Európa-bajnokságon, és ő volt a női gerelyhajtó, ugye, akire számítottunk a világbajnokságon. És akkor jön az a Bogdan Annabella, aki már hosszú ideje stagnált, vagy nem fejlődött, vagy sérülésekkel küzdött, és nehéz időszakokon van túl, és most 61 méterrel bejelentkezik az első versenyen egy olyan dobással, ami mindenkit meglepett. És itt igazából itt látszik, hogy mennyire
fantasztikus, és mennyire jó is, és demokratikus ez az atlétika, hogy az ember egyetlen egy dobással vissza tud kerülni a fókuszba, be tud kerülni abba a vérforgásba, amikor, vagy körforgásba, amiben újra esélyesként tartják számon. Egyből erről eszembe jutott az, hogy demokratikus az atlétika, hogy ugye megváltozott ahhoz képest, ahogy annó még mi nagyjából egy időben versenyeztünk, megváltozott a kijutási Igen, manapság meg szisztéma. kevésbé demokratikus, pont nem fogalmazunk így. arról Igen. szól talán, hogy mindenkinek ugyanakkor az esélye, mert ugye a versenyekre eljutásban azért ott szerintem masszívan vannak olyan különbségek, amiket le kéne még dolgozni. Szerinted melyik a jobb versenyre kijutó szisztéma? A régi, amikor volt egy vagy két vagy három szint, kettő talán, erősebb meg egy gyengébb, hogyha kevesebben, vagy egy ember ment, vagy pedig ez, amikor van egy bődületesen erős szint, és akkor a többiek pedig ranglista pontszámok alapján, amiket versenyeken szereznek, megjutnak ki, vagy sem. Hát én nekem erről tehát kialakult véleményem van, én szerintem a régi sokkal jobb. Abban a tekintetben, Szerintem is egyébként. hogy sokkal, tehát én sportolói szemszögből, meg edzői szemszögből nézem a dolgot, nem marketing és piaci szempontból. A jelenlegi szisztéma rákényszeríti a versenyzőket, edzőket, hogy nagyon sok versenyen induljanak. Érthető egyfajta ilyen irányú elmozdulása a World Athleticsnek, de azt gondolom, hogy csak egy ideig lehet kiszipolyozni a versenyzőket. Nagyon sokan belefáradnak és elfáradnak az egész szezonba azért, hogy kijussanak az adott világversenyre. De talán egy picit mélyre mentünk ebben. Szerintem jobb az a szisztéma, hogy egyszer kell teljesíteni. Atlétikában ugye ez a lényeg. Ha valaki távolugrásban belép 5-ször, és ugrik egy nagyot 6-dikra, akkor még mindig megnyerheti a versenyt. Ez az atlétika alapja. Egyszer kell nagyot teljesíteni. És ez a szisztéma ennek ellen megy. Fölmerült ez ugye, nagyon sok volt a becsalás, nagyon sok szintet olyan versenyeken értek el a versenyzők, amik nem tűntek igazságosnak. Utolsó nap 1 centivel ugrotta meg 2-0-ás hátszélben a szintet, tehát ezeken látszott, de én azt gondolom, hogy a World Athletics sokkal jobban tenni, ha odafigyelni, hogy ezek a versenyek igazságosan zajlódjanak, mint hogy igazából az egészet átpasszolt a versenyrendezőknek és a menedzsereknek. Azok csatáznak, hogy a saját versenyzőket hogy kik hova kerüljenek be, hány pontot érjenek el. Itt érzem én is a nem demokratikusságot, mert egész egyszerűen nem minden menedzser tudja úgy bejuttatni versenyekre az emberkéjét, hogy ahogyan esetlegesen kéne, szerintem. Vagy azt nem lehet ellenőrizni, tehát hogy ez tényleg a háttérben a másik zajlik. meg, hogy tényleg, ha megnézzük az egyes eredményekhez tartozó pontszámokat, amit ugye a helyezési pont, az adott versenyen elért helyezési pont és a versenyeredmény ad össze, akkor nagyon sokszor kerül ez konfliktusba, hogy egy versenyző egy másik versenyen kevesebbet teljesített, vagy rosszabb eredményt ért el, és mégis több pontot kapott, mert egy olyan versenyen ért el, ahol, én nem tudom, nagyon magasabb a rangolása a versenynek. Ez is egy olyan szisztéma, amihez alkalmazkodni kell. Tehát én, mint edző, el tudom erről a stúdióban mondani a véleményem, de ez nem fogja befolyásolni azt, hogy az atlétáim hogyan jutnak ki az adott világversenyre, és innentől kezdve nekem ehhez kell alkalmazkodni. Tehát én is ezt teszem, próbálom egy kicsit átértékelni ezt ugye egy felkészülés során csúcsformába hozást, azt most már nem feltétlenül annyira fontos, hogy egy versenyen hozza ki az ember magából a legtöbbet, hanem inkább egy jó átlagot kell teljesíteni. Több próbál mondjuk kevésbé, mert ott csak 2 verseny kell a világverseny kijutáshoz. Tehát ez a fedett pálya szabadtér kettősség, ez még mindig meg lehet, de egyéni számokban vannak magasugróim, ahol már másképp kell ezt átnézni, vagy ránézni erre a dologra. Hát alkalmazkodunk, még mindig nem tartom ezt jónak. És ha már előkerültek a tanítványok,
Gondolkodtál, hogy edzőként mi lehet a cél velük, vagy meddig játszottál el, ha ez egyáltalán publikus, hogy mi lenne az, amit úgy amikor befejezed az edzői pályafutást, ha lesz egyáltalán ilyen, ugye még ez jócskán odébb van, vagy egyáltalán, ha megtörténik, hogy mire emlékeznél vissza szívesen, vagy mi lenne az, amit elérnél szívesen, vagy meddig mertél gondolkodni, ha ez egyáltalán publikus? Hát igazából, tehát szerintem ugyanúgy, mint egy sportoló, amikor elkezdi, az a célja, hogy olimpiai bajnok legyen, egy edző is, amikor elkezdi, az a célja, hogy olimpiai bajnok tanítványa legyen. Ezt azért egy picit átértékeltem olyan szempontból, hogy inkább azt mondanám, hogy minden egyes tanítványomból a maximumot akarom kihozni. És ha az valakinek az olimpiai aranyig vezet, az az út, akkor természetesen nagyon boldog leszek, mert ez adja a savaborsát ugye az edzősködésnek, vagy magának a sportnak, de ha valakinek csak én nem tudom, országos bajnoki címig vezet ez az út, és úgy érzem, hogy kihoztam belőle a maximumot, akkor azzal is boldog tudok lenni. Tehát igazából a minden napokban a tökéletesség elérése az a cél, és ez fogja megadni a végcélt. És egy utolsó kérdést, azt felteszek még. Nem régen mutatták be, 100 nappal a kezdés előtt a világbajnokság kabaláját. Vélemény? Igazából nagyon tetszik az, hogy ugye egy őshonos magyar állat lett, ez nagyon jó. Juhu, a rackajuh. Igen, rackajuh. Aki képvisel megismeri a világ a rackajuh fajt, és szerintem aranyos lett. Remélem, hogy tudnak ebből egy olyan figurát kreálni, ugye most még csak egy 2D az nekem figurát pici csalódás látunk. is volt egyébként. 2014-ben voltam én az Európa-bajnokságon, mint versenyző, meg mint edző is, és ott volt egy, megmondom őszintén, nem tudom, kutya volt, akit egy több próbázó játszott, tehát több ember játszotta, és ő magasat ugrott, rudat ugrott, súlyt lökött, mindent csinált, és nagyon nagy kedvence volt az a nézőknek. Meg nem tudom, emlékszel, Londonban 2017-ben volt az a Shuhei Hiro, talán ő volt az, aki az egyik legjobb kabala volt abból a szempontból, hogy ő tényleg ilyen átment a stadionon, beleesett a vizes árokba, csúszott ilyen fánkokon, tehát hogy olyan dolgokat csinált, és én is úgy gondolom, hogy ha egyrészt beszerelnek egy kis ventilátort abba a rackajúba majd, amit megalkotnak, mert augusztusban nem irigylem azt az embert, aki ezt megkapja, azt a csuhát, de hogy attól függ majd, hogy effektíve mit tesz le ő is a pályára, ugyanúgy, mint a Igen, szerintem tehát itt is a show részéhez ez hozzátartozik, hogy egy kicsit bemelegítse a közönséget, de azt gondolom, hogy azért a fő hangsúly az eredményeken, meg az atlétákon lesz. Úgyhogy ha Juhu esetleg nem teljesít olyan jól, viszont a magyar csapat nagyon jól teljesít, akkor ezt el fogjuk tudni viselni. Kint leszel? Igen, én azt tervezem, hogy amikor verseny van, akkor ott leszek. Tehát egy egész hosszú, 9 napos programra készülhetsz. Igen, akkor. hát ez egy olyan esemény, ami egyedülálló eddig a magyar sportban. Nem rendeztünk még ilyen nagy világversenyt, és pont atlétikában tesszük ezt, úgyhogy azt hiszem, hogy ez majdnem, hogy kötelező. Így van, kint kell lennünk, minél többen legyünk ott, úgyhogy köszönöm is a válaszokat, illetve azt, hogy eljöttél, és az Eurosport, illetve az Atlétika TV YouTube csatornáján, az Atlétika TV-n ezt a riportot visszahallgathatjátok, illetve a Patreon oldalunkon is, úgyhogy remélem a többihez is kedvet kaptok, tartsatok velünk máskor is, sziasztok! Köszönöm a meghívást!